Próbálta elképzelni, mit hagy ott, miért úgy forgatott, de még csak találgatott. Gondolkodott váltig azon, mit ér a lét, és csak a pénznek élt, így volt. Fiatalon indult útnak, előtte jó munkahelye volt, családi háza is mellett, és csak gyermekeknek tanult. Jött egyszer egy öreg ember, aki jól megnézte őt, unokképpel, de megfontolta, mondta, hogy most forog a föld. Kinek gyűjtesz, minek gyűjtesz, inkább nézz jól magadba. Kinek gyűjtesz, minek gyűjtesz, a mélység elindul. Itt a messzeség, itt a messzeség, itt a messzeség, itt a messzeség. Hazament és eltöprengett, szinte félt és már kétségbe esett tekintettel, a szobában le följárt, nem találta se